Köszöntök mindenkit én is. Remélem, hogy jól döntöttek akkor, amikor eljöttek ma este ide. Biztos van dolguk ezzel a gondolati körrel, nem? Egészségtervezés. Én magam részéről reumatológus, mozgásszervi rehabilitációs orvos vagyok Hévízen. Nagyon sok beteget látok el évente, és ez a másik oldal, amikor már tönkrement az apparátus, és azt próbáljuk meg gyógyítgatni. De egyébként ennek is komoly feladatai vannak. Amiben igazából hiszek, az, hogy el fog jönni majd nem sokára valamikor, és már tervezzük, és folyamatban van ez a tendencia, és az az idő, amikor valóban arról beszélünk, hogy valaki eljön, és egészséget akar tervezni magának. Na most egészségtervezés nem egy ördöngős dolog egyébként összességében, csak gondolni kell rá. Tehát ez a józanul felépíthető események összessége, ami igazából akkor kristályosodik ki az emberben, ha elkezd napi rendszerességgel ezen dolgozni, és hogyha ezt a munkát ő beleteszi, akkor mindenki számára, bármilyen életkorban is van, valamit hozzá fog tudni tenni az életéhez. Próbáljuk megfogalmazni önmagunk számára, hogy mi az, hogy jól érzem magam. Mi az, hogy jó életminőségem van. Egy egyén számára az életminőség sok-sok szempont szerint értékelhető dolog. Többek között milyen az egészségügyi tényezőm, hogy érzem magam a bőrömbe, ez egy fontos dolog. Hogy milyen az én stressz tényezőm, ez is egy fontos dolog, hogy mennyi stressz vesz körül, nagyon behatárolja egyébként a jó közérzetemet. Szinte, ha százalékban lehetne kifejezni, egy nagyon komoly százalékot tesz ki. Milyen a pszichológiai tényezőm, hogy oldom meg a konfliktusaimat, elfolytom, vagy éppen berészen odaállok a főnök anyós elé, és megmondom a magamét neki, és elküldöm őket a sóhivatalba, és végeztünk című, vagy őrlődök 20 éven keresztül egy nem megfelelő emberi kapcsolatban, ami egyébként fölemészi az embert is. Tehát ezekben mindenki lehet betegedni. Aztán milyen az oktatási képzettségem, kifutottam az utamat, ott tartok, ahol akarok, vagy még van bennem dolog, és még lehetne mit csinálnom. Milyen az anyagi tényezőm, az is fontos, tehát hogy mi van itt bent, és milyen a családom, milyen a munkahelyem, milyen emberek vesznek körül a nap 24 órájában, meghatározza az embernek az életminőségét. Na, ennyi minden meghatározza azt, hogy én hogy érzem magamat. Tehát soha nem lehet egyszerűen csak azt mondani, hogy tessék mondani, rosszul érzi magát, itt van egy termék, befolyom vele, innentől kezdve az életminőség csak jó lehet. Ennyi minden határozza meg. De egy biztos, hogy az egészségügyi tényezők ezen sok tényezők között meghatározóak. Az egészségügyi tényezők alapvetőek, mert ennek az elvesztése egyszerűen nem lehet a többivel pótolni. Még a többit egy picit valahogy lehet pótolgatni, de az egészségügyi tényezőt alig. Ennek az egészségügyi tényezőnek, hogy milyen az én egészségügyi állapotom, meghatározója azt, hogy milyen életmódot élek, hogyan táplálkozom, hogyan gondolkozom, sportolok, nem sportolok, odafigyelek a súlyomra, nem figyelek oda a súlyomra. Pici dolgok ezek, de akár 20-15 évet is jelenthetnek a szívérendszeri halálozás tekintetében. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy az életmód az egy meghatározója annak, hogy én mennyi időt tudok egészségben eltölteni, a táplálkozásunk meghatározója, hogy a bizonyos szívérendszeri halálozások előbb jelennek meg, vagy később. Az, hogy én egy olyan életet élek, ami nagyon stresszelt, tele van oxigén szabad gyökkel, kevés zöldséget, gyümölcsöt fogyasztok, még az izületi kopási folyamatokat is előrébb hozza. Tehát lehet látni, hogy azok az emberek, akik elhasználódnak idő előtt, ugye az izületük is elhasználódik, a kopási folyamatok, egyfajta krónikus gyulladásba kerül a szervezet. Ez fontos megegyezniük. Mindig akkor van gond, amikor krónikus gyulladás van. És ez nem csak arra vonatkozik, hogy az izületem milyen, hanem arra is vonatkozik, hogy az érfalam milyen. Ma már ismert dolog az is, hogy a gyermekeknél már elkezdődhet az az érfal megvastagodás, akár 10-12 éves korban, hogyha túl sok zsírt fogyasztanak, meg túl sok sót fogyasztanak, megvastagszik és elmerevedik az érfal, sokkal hamarabb alakulhat ki náluk vérnyomásbetegség. A másik dolog pedig, hogy a gyulladás az érfalban előbb-utóbb szintén merevséghez vezet, elmerevedik az érfal, és onnantól kezdve csökken a biológiai lehetőségünk, hogy megússzuk bizonyos betegségek nélkül. Tehát az érrugalmasság fenntartása alapvető fontos, a gyulladás visszaszorítása a szervezetben alapvető fontos, a testsúly megtartása alapvetően fontos, a mozgás beépítése alapvetően fontos, és ami nagyon fontos, a táplálkozás, ezen belül lehet sok mindenről beszélni, só megvonás, só összetétel csökkentés, omega-3 zsírsavak,
És ami elfogadott tény ma már az európai és az amerikai orvostársban is, egy elfogadott tényként szerepel, a zöldség-gyümölcs fogyasztásnak a jelentősége. Kérem, bárki nyisson ki bármilyen orvosi könyvet, a zöldség-gyümölcs fogyasztás sehol nem felkiáltójelezik, hogy tilos. Ugye? De ami nem tilos, attól még szabad. Ettől függetlenül a zöldség-gyümölcs fogyasztás tekintetében, ami mondjuk napi 40-60 dekagram zöldség-gyümölcs friss, vegyes ajánlását jelenti, ehhez képest, ugye ezt kiszámítjuk egy felnőtt ember számára, éves szinten 150 kg. Egy család számára ez 600 kg. Egy lépcsőház számára 6x8, 5 tonna gyümölcs és zöldség. Látott mostanában, nem tudom, hogy kertesházban lakik, vagy családi ház, vagy emeletes ház, de mondjuk egy 8-as társasházban látott 5 tonna gyümölcs-zöldség fölvitelét a emeletre, nem, ugye? Tehát ez egy olyan mennyiségek ezek, hogy ilyen nagy ipari halmoknak kéne lenni mindenütt zöldség-gyümölcsből. Az a vicc, hogy valahol ezt megcsinálják, valahol ezt megeszik. És azt találják, hogy ahol ténylegesen beviszik ezt a mennyiségű friss zöldséget, gyümölcsöt, sokkal kisebb a szívérendszeri kockázati halálozás, kevesebb a koszorúér halálozás, kevesebb a hirtelen szívhalál, és hozzáteszem a daganatos megbetegedés is. És ezek így lógnak a levegőben, mert azt gondoljuk, hogy igen, ezek ilyen nagy statisztikák, de ezek nagyon szoros összefüggések. És én azt gondolom, hogy tényleg vissza kell kanyarodni a következetes gyümölcs-zöldségfogyasztáshoz, enélkül nem fog menni. Finnországban vannak statisztikák erre, a finneknél komolyan vették ezt a zöldséggyümölcs fogyasztás bevezetését, meg rostfogyasztás bevezetését, és 25 év alatt mintegy 48%-ban lehetett életmódváltással, táplálkozás optimalizással változtatni a szívérendszeri halálozási statisztikájukon. Szerintem egész jó adat. Na most a finnek gyártanak jó telefont, nagyon jó az egészségügyük, és hihetetlen jó az egészségtervezésük. Tehát valami eszméletlen, pozitívan állnak hozzá az egészséghez. A skandináv országok alapvetően nagyon emberközpontúak, és ezen keresztül az egészség megóvása és megvédése ő náluk egy alapvető kiindulópont. Tehát enélkül nem is lehet miről beszélni. Tehát a társadalomban ez egy elvárt és komoly dolog. Én azt szeretném, hogy Magyarországon is ilyen elvárt dolog lenne ez. Erre már vannak kezdeményezések, vannak már változások. Ezt egy kardiológiai kongresszuson hallottam, hogy ma már a megmentése az embereknek hasonló arányú, mint Skandináviában. Csak az a gond, hogy hiába mentjük meg az embereket, ettől függetlenül 5 éven belül mégis meghalnak az emberek ugyanolyan számban. Miért? Mert életmódváltás nem követi ezt az egész beavatkozást, és ez az életmódváltása nem követi, akkor lehet nekünk bármilyen hiper-szuper szívcentrumunk, nem fog történni változás. Tehát itt miről van megint szó? Testsúlykontrollról, mozgásról, tornáról, zöldséggyümölcs fogyasztásról, és egyébként pedig még hozzáteszem, hogy egy kis pozitívabb gondolkodásról. Erre szerintem egyébként mindenkinek lehetősége van, tehát nem olyan dolgokról beszélek, amire legyintünk és azt mondjuk, hogy az osztrák sógoroknál ez könnyebb, mert mennyivel könnyebb az osztrák néninek fölvenni a Nordic Walking botot, ugye? Mert ő neki nagyobb a nyugdíja, nem ettől tudja fölvenni a Nordic Walking botot, Magyarországon is meg lehet ezt csinálni, tehát ezek a dolgok nem csak a nagyon-nagyon jó létitársadalomnak jellemzőek, hanem látnunk kell, hogy ránk is kell, hogy hasonló, sőt, Magyarországon a flavonoid és a növényi hatóanyag kutatás hosszú évtizedekre nyúlik vissza. Az elmúlt évszázadban Zemplén Géza, Bognár Erzső, Szent György Albert és Gábor Miklós munkássága nyomán a növényi színanyag kutatás egész magas szintet öltött. A C-vitamin előállítás, a növények sötét színanyagében rejlő gyulladáscsökkentő hatásnak a kutatása az ő nevükhöz fűződik, és igazolt tény, hogy ezt a flavonoidot be lehet vetni az öregedés ellen. Ki az, aki szeret öregedni? Senki? Na, biztos? Ugye ez nem egy ilyen pozitív dolog az öregedés. De mégis öregszünk? Hajaj, ez így van. Na most ez itt a lényeg, hogy hogyan öregszünk és milyen minőségben. Ugye van az úgynevezett minőségű öregedés, bárhogy is van. A minőségű öregedés az igyekszik megtartani mindig a biológiai működésnek az optimumát, és minden életkorban megvannak azok a sajátságok, ahol viszonylag jól lehet létezni. Igazából ma egy 60 éves ember még nem érzi magát öregnek, még teniszezni jár, még kirándulni jár, még külföldre jár, 70 évesen is el lehet menni világkörültre, stb. Tehát igazából nem azt látjuk, hogy valaki bezárkózik mondjuk 60 évesen és kész, nem?
hanem szeretnénk minél tovább élni, viszont jó életminőség, jó egészségügyi környezetben, és minél inkább növekszik az életkorunk, annál inkább előtérbe helyeződik az egészségünk. Ugye 20 évesen nem nagyon foglalkozunk vele, 16 évesen, mert minden még jól működik, erőjeteljében van, még szaporodik a szervezet, aztán 30-40 éves korban már a bajok kezdetekor elkezdünk ezzel egyre többet foglalkozni. Én azt szeretném, ha minél kevesebb embernek kellene az öregedésnek a rossz dolgaival foglalkoznia. Hát lehet öregedni egészségben is, Szent-Györgyi Albert alapmondata volt, hát öregedjünk egészségben, ehhez azonban tervezés szükséges, egészségtervezés nélkül észszerű öregedést nem lehet elérni. Vannak szerencsés emberek, egy-kettő, nem sok, akik így jól tudnak működni, véletlenszerűen is, és ilyenekre szokták azt mondani, hogy Józsi bácsi is a falu végén bagózott, nőzött, ivott, mint a kefekötő, és 90 évesen agyonverték a kocsmába, tehát ez volt a vége. Ezzel szoktak anekdotázni, tudom az emberek, hogy jaj, az én mit bánom én, hát az ették a zsírt, stb. Mondjuk mindig, nem, meg a hagymát is hozzá, milyen jó volt az. Kint dolgoztak a mezőn, igen, nem kint dolgoztak a mezőn, napi 2800 kilokalóriás munkát lenyomtak. Tehát nem arról volt szó, izmos emberek voltak, nem voltak elhízott emberek. Tehát a háború előtt Magyarországnak a 8%-a volt elhízott. Ma Magyarországnak 60%-a elhízott. Hát vegyük észre, megváltozott az élet. Hogy jön a flavon termékcsoport ide, és miért feladatunk erről beszélni? Mert igazából a flavon termékek önnek készültek, nekünk készültek, magyar embereknek. Bizonyos értelemben ennek a cégnek a küldetése az volt, hogy olyan terméket gyártson, olyan terméket hozzon létre a magyar emberek részére, ami eredendően nagyon fontos. Mégpedig a gyümölcs-zöldség fogyasztás hiányosságaiból eredő elégtelen növényi színanyag bevitel, elégtelen antioxidáns bevitel, olyan hiányállapotokat hoz létre hosszú távon, ami növeli a gyulladást a szervezetben, növeli az öregedést a szervezetben, növeli a rákos sejt kialakulást, növeli a szívérendszeri öregedést, és növeli az agy öregedését is. Kimutatott tény, azok az emberek, akik kevés zöldséget, gyümölcsöt fogyasztanak, hamarabb szenvednek demenciába, agyi leépülésben például. Ezt is lehet látni egyébként. És lehet látni azokat a gyerekeket, akik évente egyszer csak képről látnak gyümölcsöt, hogy milyen immunrendszerrel rendelkeznek, és milyennel azok, akik napi rendszerességgel fogyasztják frissen a zöldséget, gyümölcsöt, és igazából lehet látni, én látom azokon az embereken is, akik naponta odafigyelnek a táplálkozásukra, a súlyukra, hogy hol tartanak mondjuk 68 évesen, meg a mozgásukra, meg azokra, akik nem. Teljesen más típusú, az egyik becsosszog a rendelőbe, éppen csak van biológiai funkciója, a másik pedig naponta megcsinál 80 fekvőtámaszt, és lekocog 3 kilométert, és mellette az életmód mindig ott van. Na most ebből van a kevesebb sajnos, én az ilyen betegeket mindig megkérem, hogy tartson előadást a többieknek a folyosón, bárhol, ahova leül, mondja elő, hogy hogy csinálta ezt, mert teljesen látványos és szép dolog. Van nekem olyan betegem, akit 74 évesen tudtam rávenni a Nordic Walking elkezdésére, nagyon gyönyörű változást csinált 2 év alatt. Először kirögték a faluba, mondták, hogy biztos rokkant azért, hogy 2 bottal. Aztán látták, hogy ezt minden nap csinálják, meg tréning ruhába, ez valami lettek követői, úgyhogy most már 5-en Nordic Walkingolnak a faluba, és látják ennek az eredményét, gerincbetegeknek például nagyon jó, meg súlymegtartásra is, és ha a flavonoidot is fogyasztunk mellé, akkor lassabban öregszik az izület. Ezt hozzá szeretném tenni. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket!